Nemzeti kultúrák része a solymászat is, amely valamilyen ragadozó madárral való együttműködés vadászatot jelent. Ezek lehetnek Magyarországon a szirtisas, a héja, a karvaj, a vándorsolyom, a vadássólyom és a feldeg sólyom. Ő egy vándorsólyom, amelyet hamarosan munka közben is megismerhetünk. Ma már sajnos nagyon kevesen hódolnak ennek a csodálatos tevékenységnek, pedig hajdanán a mi őseink tanították meg ezt egész Európának. Gyönyörű látvány ember, ló és madár harmóniája. Nomád lovasok vágtatnak a pusztában, öklükön bevetésre készenül egy csodaszép madár. Valahogy így nézhettek ki honfoglaló őseink is, amikor apró vadra vadásztak idomított solymaikkal. Lennél olyan kedves, hogy megfogod a lovamnak? Ő milyen sólyom? Egy feldeg sólyom. Nagyon helyes, ahogy eszik, fogja az egyik lábával. Igen, úgy szoktuk mondani, hogy fagyizik. Fagyizik, igen, de tényleg olyan. Tényleg olyan. Csontját is megeszi? Igen, a sólymok tulajdonképpen a harapásukkal ölik meg az áldozatukat, tehát nagyon erős a harapásuk, a csőrük. Meg úgynevezett sólyomfoggal vannak felruházva. Ez a sólyomfog arra szolgál, hogy a nyakcsirgalja közé olyan műtéti pontossággal be tudjanak harapni, hogy ott rögtön az áldozat elhalálozik. Azt, hogy honnan tudja vajon ezt? Hihetetlen a genetika, meg az evolúció, nem? Igen. Régen a honfoglaló őseink hogyan dolgoztak a madarakkal? Valamikor ez úgy indulhatott, hogy kifigyelték ezeket a madaraknak a vadászati stílusát, módját, és nyilván ezek alapján választották ki azokat a ragadozó madárfajokat, amikkel vadásznak. És a mai napig is. Hát tulajdonképpen a solymászat eredetét szeretnénk keresni, mindenféleképp belső Ázsiába kell keresni, 4-5 ezer éves múltra tekint vissza. Hát tulajdonképpen a türk eredetű lovasnomád népek voltak azok, akik tökére fejlesztették ezt a módszert. Innentől fogva nem kérdéses, hogy a Európába és a Kárpát-medencébe hogy került be. Hát igen. A honfoglaló magyarokkal. Sőt, már Attila pajzsát is, a hun király pajzsát is a sólyom díszítette, mint totemállat. Mikor kezdtek el madarakkal vadászni egyáltalán az emberek? Hogy találták ezt ki? Ez valahol közép-ázsiai, pusztai, nomád életformát élő emberek fedezhették fel, akik kint éltek a természetbe, és nap mint nap látták, hogy ezek a szép madarak ott különböző zsákmányt ejtenek. Szabad időszakban gyűjtögető életformát is éltek, valószínűleg a fiókákat kiszedték a fészekből, felnevelték, azok pedig megfogták a ház körül a különböző egyéb állatokat, és így rájöttek arra, hogy aránylag szabad idejük volt, hiszen csak a létfenntartást kellett biztosítani. Rájöttek arra, hogy egy ilyen idomított ragadozó madárral a napi élelmet esetenként könnyebben meg lehet szerezni, mint mondjuk híjjal, vagy nyíjjal, vagy más vadászati eszközzel. Az emberiség történetében, így az oroszlán után a sas vagy a ragadozó madarak, hogy nagyon jelentős szerepet játszik, és hát gondoljunk csak a mi magyarok őstörténetének a legendájára, Emese álmára, ahogy ő megálmodta, hogy egy turulmadár megtermékenyítette, és hát ez egy nagyon szép élő őstörténeti legenda, tehát a mi történetünk így gyakorlatilag egy ragadozó madárhoz kötődik, ami a különböző kutatások alapján valószínűleg a kerecsensólyom. Magyarországon a kerecsensólyom fokozottan védett. Tenyészteni, vadászni vele, sőt az országba behozni szigorúan tilos. Természetvédelmi bűncselekmény. De mi találtunk egy tenyésztőt, akinek több pár madara is van. De előbb következzék Jankovics Marcell, rajzfilmrendező, kultúrtörténész, író és szimbólumkutató. Azt meséli éppen, hogy nemrég vett észre egy nagyon különös dolgot. Az egyik legismertebb csodaszarvas ábrázoláson egy rejtett sólyomfejet talált. Itt az agancsok alatt. Ugye önök is látják már?
A nagyszentmiklósi kincsnek az egyik korsóján látható egy olyan ábrázolás, ahol egy úgynevezett griff letámad egy szarvast. De ez nem egyértelmű, hogy ez most tépi, cibálja, vagy pedig szeretkezik vele. Nagyon sokan mondják, ugye, hogy ez a fajta ábrázolási mód, ez tulajdonképpen a párosodásnak is megfelel, valóban. Hát ugyanis a madarak azok abszolút így termékenyítik meg egymást, hogy közben hátán van és csipkedi a fejét. Most itt nem közönséges állatokról van szó, nem kell azt hinni, hogy az őseink hülyék voltak, és azt hitték, hogy egy négylábú is egy madár tud egymással párosodni, és abból értelmes utód születik, hanem felsőbbrendű lények, amelyeket a totemizmus keretén belül ugye így is úgy képzelték el. Én a turulmadarat azt egy felsőbbrendű lénynek, egy jelképes, nem valódi lénynek gondolom. Ha keresünk hozzá földi mintát, akkor a legalkalmasabb a keresen sólyom tűnik. A vándorsolyom a leggyorsabb állat a földön. Felszáll a magasba, majd köröz a levegőben. Onnan csap le áldozatára. Ha észreveszi a prédát, becsukja szárnyait és szinte lezuhan az égből. Olyan, mint egy vadászbombázó. 300 km/h sebességgel süvít lefelé, és csapódik neki a galambnak. Kész. Ennyi volt. Vége is a vadászatnak. De jó van, ne nézz így rám, én nem veszek el semmit. Kicsit félti most. Igen, így takarja. Milyen magasra megy fölő? Mert ez pontnak látszik szinte. Hát változó. Igazándiból ilyen 200-300 méter, de vannak magasabbra is, hogy föl, majd úgy mondjuk, hogy tűnőben van a madár, hogy bevesszük a szemünket, róla nem találjuk meg, tehát olyan magasan van. Ő viszont egy másodperc alatt megtalálja a madarat. Hát igen, ő azt is látja, meg minket is lát. Hello, lejtetted. Hát az egy csondarab, nagyon ügyes, hogy... Hú, nagyon siet, nehogy elvegyük tőle. Hát igen, zsákmányol, az már az ő, és a természetben mindig elveszik tőle, vagy sokszor megtámadják más ragadozók, el szeretnék venni egymástól, és ezáltal nekik mindig sietni kell. A nézőktől fél, ki teljesen takarja, mint az eminens gyerek. Igen, de azért, mert ő kézzel nevelt, amit nem két szülő nevel, az nem védi így az embertől a takarmányát. Hogy tudjátok őket a legjobb kondícióban tartani? Összetett nagyon, mert ugye, ha tudom, hogy holnap repítem, akkor annyi táplálékot adok csak neki, hogy holnapra azért újra ugyanúgy éhes legyen. Kedve dolgozni. Így van, de azért arra vigyázni kell, hogy legyen neki energiája is repülni, meg legyen neki kedve is, tehát nagyon összetett dolog. Látják azt a sűrű felhőt? Egy megriasztott seregélycsapat kapott szárnyra. Észrevették, hogy egy sólyom közeledik feléjük. Az ember által nevelt ragadozó madarak a repülőgépek előtt tisztítják meg a felszállópálya környékét a madárrajoktól. Szőlőskertekben és a halásztavak mellett is dolgoznak sólymokkal. Ez az igazi biológiai védelem. Sapka azért kell sólyom fejére, mert tulajdonképpen ilyenkor minden külső ingertől megfosztjuk a madarat, azért, hogy addig, míg kezünkön ül és nincs elengedve, nyugodtan ücsörögjön, ne stresszelje le magát. Ez tulajdonképpen olyan, mint egy szobába ülnénk és lekapcsoljuk a villanyt. Ez itt? Hát ez a mai korvívmány, ez a jeladó. Hogyha messzire megy, akkor megtalálod. Igen, tulajdonképpen nagyon könnyű a súlya, tehát ez 6-7 gram. És a kis csengő? Hát a csengő az azért van, ez is egy ősi dolog, legalább mint a sapka, hogy a madár hollétére tudunk ebből következtetni. Ha repül vagy zsákmányolt, és a gazban nem látjuk a madarat, akkor a csörgő alapján be tudjuk azonosítani, hogy hol van. Valamikor, amikor nem voltak jeladók, a madárkeresés egy külön tudomány volt, tehát én elengedtem egy héjat, és ugyebár hallótávolságon kívül esett a madár, tehát a csörgő alapján nem tudtam meghatározni, hol van, amikor az ember a természetben lévő madarakra próbál figyelni. Hol szállnak el a madarak? Hol riasztanak a szarkák, hogy ott egy héja van, a vércse kiabál rá, a varjak, ebből lehet következtetni nagyjából, hol van a madár. A békjók még, amit fontos megemlíteni, hát a békjó az tulajdonképpen azt a célt szolgálja,